Én röviden szeretném bemutatni, hogy mit csinálnak a lányok, és utána ők fognak beszélni arról, hogy egy projektjükről, amit kiválasztottak. Andi és Vica 4 éve dolgoznak együtt, otthonukban, Wonderlandben, illetve Budapesten, és egyre többet most már külföldön. A popkultúra és a mindennapi élet találkozik a spontán vagy beállított képeiken, melyeken a túlburjánzó kics egy naív, de mégis valós világot jelenít meg. Barátok, ismerősök, Budapest arcai és a Józsefvárosi piac kincsei jelennek meg a képeken, ugyanúgy, hogy a műanyag dinoszauruszok, csillámporos őzek és vibráló neonszínek kerülnek a vakújuk villanó fényébe. A fogyasztás kényszere, a mai 20-30 éves generáció problémái és kérdései, a gyönyörű trash esztétikai koncepciója azonban Candie világában nem egy ironikus kritikai megjegyzés szintjén reked meg, hanem sokkal inkább egy szeszélyes, csajos közegben értelmeződik újra. És a következőkben a lányok egy már elavultnak hitt sokszorosítási technikára épülő projektjükről fognak beszélni, a képeslap projektről. Sziasztok! Én Szombat Éva vagyok, Ív. Hello! Én meg Andi Gv. Igazából a következő projekt, amit már a bejáratnál láthattatok, a képeslap projekt, ami még az egész event Candie Párizsban az ösztöndi alkalommal indult. És igazából az ottani gyönyörű ilyen szépségeket vettük észre, és üdvözlőkártyákat készítettünk a családunknak és a barátainknak. Így indult az egész ötlet, és majd hazajöttünk és folytattuk itthon is. Van néhány kép. Eleinte csak... Szóval, hogy eleinte az a lényeg, hogy a Vicával egymásnak fotózgattunk ilyen képeket, és szép lassan elkezdett körvonalazódni bennünk, hogy ezek tök jól kommunikálhatók kifele, és elkezdtük őket ellátni ilyen greetings szövegekkel, és egyre jobban, tehát eleinte csak Párizsból, aztán utána Budapesten így egymásnak fotózgattunk, és azokra írogattunk ilyen szövegeket, és aztán volt a Stencer Sáréknak egy Fika nevű kiállításuk, ahova ő kiválasztotta ezeket a képeslapokat, és akkor elkezdtünk tudatosabban képeslapokat csinálni. Ezeket, amiket most így nagyon gyorsan végigpörgette a Vica, szerintem nagyon gyorsan. És ezután... Na mindegy, menjünk előre. Szóval, hogy ekkor kerültek kinyomtatásra a képeslapok, amikor ez a kiállítás volt. Erről majd mutatunk később egy képet, hogy hogyan lettek installálva. És ezután, a Happy Valentine's Day után, tavaly Valentin napra csináltuk meg az első nagyon komoly sorozatunkat, amit sokan szerettek. Az volt a lényeg, hogy rájöttünk arra, hogy a Valentin nap az egy ilyen fura ünnep, amit lehet szeretni, meg nem szeretni, nyilván attól függ, hogy az ember éppen szerelmes-e vagy sem. De minden esetre, akár szerelmes, akár nem, nyilván emlékszik azokra a mondatokra, amiket kap akkor, amikor szakítanak vele. És ezeket a mondatokat akartuk azoknak az embereknek a tudatába vésni, akik éppen szerelmesek, hogy ezt nem. És ezeket gyűjtöttük össze úgy, hogy így elkezdtünk magunk között gyűjteni, amiket mi kaptunk, vagy amiket sose kaptunk, nem szeret, vagy amit adtunk, igen. És egyre többen, egy pár barátnőnkkel közösen nyitottunk egy ilyen csetet, ahol küldték ezeket. Nem tudom, hogy látjátok-e, mert hogy belelógnak itt a bútorok, nem? De viccet elolvasod. Csináljuk úgy, mintha mi sem történt volna. Szerintem ez egy gyakori mondat. Túl jó vagy hozzá. Jó. Általában, tehát hogy az, hogy előbb volt a szöveg vagy a kép, ez teljesen lényegtelen.
Nem, mert van, amikor elő volt a kép, van, amikor elő volt a szöveg, és találtunk hozzá a képet. Egy mondatot akartam mondani, hogy alapvetően ez csak egy olyan side projektünk, tehát az Event Candie az így rengeteg más lábon is áll, csak ez a képeslap projekt az, amit most így be akartunk mutatni, mert ez az, ami így a blogtól függetlenül, illetve a saját világunktól függetlenül is megállja a helyét, és ezért ezt akartuk bemutatni. De egy csomó olyan kép van ezek között, amit más kontextusban vagy más sorozatban van, csak most így emeltük ők ehhez a projekthez. Igen, és mondjuk a blog az eleve, ugye az egész Event Candie egy blog alapú projekt, és valahol, ja igen, ezt nem tudom elolvasható-e, de a rózsás ifjú az amúgy úgy hívják, hogy Roberto a mulatós masszőr. És a Jimmy emlékesten lépett fel, és a hátul az öltözőben kaptam el. És itt azt írtuk hozzá, hogy momentán nem tudok komoly kapcsolatot folytatni, de szeretők lehetünk, ha gondolod. A másik pedig így lesz a legjobb mindkettőnknek. Jó. De szerintem valami olvasható, nem? Jó, akkor felolvasom. Nem a te hibád, velem van a baj. Szerintem ezt már mindenki hallotta, vagy mondta. És ez a kedvencünk. Jó. Ez is, ez a A vicc a kedvence, a baloldali, mármint hogy az baloldali. Ezt a vicc rendszeresen megkapja. Nem pont így, de ez egy nagyon jó összegzése. A másik pedig azt szeretném, ha barátok maradnánk, ez nagyon klasszikus. És ezt Andi szokta. Na és itt ez egy következő sorozat. A Valentin napra ugye az nagyon jól sikerült, ezt nagyon sokan élvezték, és azt láttuk ki, hogy hát márciusban jön a nőnap, arra is ki kéne valamit találni. És azt találtuk ki, hogy azok a mondatok, amiket a nők gyakran szeretnek ismételgetni, a férfiak meg falra másznak tőle. És ezeket gyűjtöttük egy csokorba, úgy neveztük, hogy a nőnapi filmkerget. Igen, mert hogy nőnapon bármit lehet a nőknek, és ezen a napon el lehet mondani az összes ilyen mondatot, amit évközben inkább nem mondjunk. Reméljük el lehet olvasni. Az első az terhességi teszt, nem olyan lágy vagyok felirattal. A második még nem tűnt fel, hogy levágattam a hajamat. Az is nagyon fontos, hogy ki a fontosabb, a barátaid vagy én. Ez központi probléma. Ez a kedvencünk. Ez szerintem minden napra érvényes. De ez is. El tudjátok olvasni? Vagy tudom, hogy gyors? Jaj, ja, ez kicsit kicsi, igen. Ez legyen az utolsó ital. Oké. Kivel SMS-ezel? Szerinted Angelina Jolie jobb nő, mint én? Ja, bocs, nem látszik. Nem látszik, hogy kitakarni a kezüket telefonban csak. Szilveszterkor Viszlai Márk. Általában a barátaink vannak a képeken, csak hogy nem hozunk senkit olyan kellemetlen helyzetbe, amiben nem szeretnél, szóval. Igen. Jó, de velük megbeszéljük. Megbocsátják nekik. Ja, és...
és akkor most komolyabb témára terelve a szót, nagy megtiszteltetés ért minket nemrég. Müller, egy svájci kurátor, berlini, jelöltetett minket erre a Tripittet versenyre, fotográfiai nagy díj, aminél nagyon nagy nevek szoktak nyerni, mint például Nadav Kander, meg Kurszki, ilyenek szoktak részt venni, és valahogy tehát így bekerültünk ebbe a milyen szelekcióba. Ezzel a képünkkel, ez még egy régi képeslapunk, ezt jelölték, és ez volt a Happy Globalization Day. És az volt a kiírás, hogy 10 darab, ugye, tehát egy sorozatot kell eladnunk, összesen 10 darab képet. És ugye hogy a társadalmi fogyasztás volt a téma, és arra kellett reagálni 10 darab képben, hogy erre a társadalmi fogyasztásra milyen választ tudunk adni, mivel felhívjuk az emberek, vagy a társadalmunk, vagy a generációnk, leginkább a generációnk figyelmét, és mivel minket ezzel a képeslappal jelöltek, ezért azt gondoltuk, hogy akkor maradunk a képeslap témánál, és egy képeslap sorozattal reagáltunk erre a kiírásra. Egyébként tényleg, ahogy mondtam, meglepő volt számunkra, hogy erre jelöltek minket, mert gyakorlatilag érthetetlen számunkra, hogy került ez a képeslap ehhez a kurátorhoz, akit egyébként sose ismertünk és nem találkoztunk vele, és iszonyatosan nagy nevek közé válogattak be minket. És akkor életünkben először a Vicával leültünk, és elkezdtünk gondolkodni, hogy mint hogy a képeslapokkal kapcsolatban mi rengeteget gondolkodunk. Most már mindegy. Szóval, hogy elkezdtünk gyűjteni olyan témákat, amik szerintünk erre a társadalmi fogyasztásra reakciók lehetnek, és összegyűjtöttünk olyan pontokat, ami nem csak a kaja, vagy a divat, vagy a nem tudom, ilyen egyszerű dolgok, hanem egy kicsit így mindenféle virtuális fogyasztás, emberi fogyasztás, egy csomó olyan dolog, ami nem feltétlenül a társadalmi, vagy ez a consumption angolul, hogy nem csak ez, hanem egy kicsit ennek egy ilyen tágabb értelmezése. És akkor megtaláltuk a témákat, és aztán elkezdtünk hozzájuk fotózni, és így lett ez a sorozat, amit most életünkben először mutatunk meg, úgyhogy létszes, ne fotózzatok. Nem, lehet fotózni, csak senki sem látta ezt, mert ugye ők látták a zsűrik, de még itthon nem látta senki. Úgyhogy most tök szeretettel mutatjuk. Nem tudom, milyen sebességgel kell lapozni, hogy jó legyen. Ez amúgy az állatkertben egy gyönyörű kompozíció. Ezek nagyon elgondolkodtatósak, azt mondja az Andi. Voltunk a Hootersben, megkóstoltuk a hamburgert. Ez a Happy Women's Day, mert nem biztos, hogy látható. Happy Women's Day, igen. Ezt mi találtuk ki, ugye? Ilyen nap nincs. Igen. De ez... Happy International Workers Day. Csak nem tudom, hogy láttam. Vietnámban. Na, ez biztos nem látszik. Greetings from Heaven. És George Clooney van a háttérben. És Nespresso-s kis tasakok. Az a lényeg, hogy tényleg olyan dolgokat próbáltunk megfogni, az volt a koncepció az egész mögött, hogy egyrészt a képeslap az egy olyan felület, ami nagyon könnyen és nagyon váratlanul tud az ember arcába kerülni. Tehát, hogy adott esetben sokkal jobban tudja felhívni a figyelmet egy problémára, mint egy falakra kitett óriás méretű kép egy kiállítótérbe, ahol eleve úgy mész el, hogy tudod, hogy mit keresel, és lehet, hogy éppen
egy ilyen meglepő képeslap az jobban tud mondjuk elgondolkodtatni bizonyos témákon, és a koncepciónk szerint ez úgy néz neki, hogy a képeslapok hátulján lennének ilyen kis információk arról, hogy például a Happy Children's Day-nél, hogy a gyermekek dolgoztatása, vagy hogy ez a fajta ilyen játékok elszemélytelenítése, hogy most ez nem egy jó szó, de hogy nincsen semmi személyesség, és mindegyiknél, amit csináltunk, próbáltunk olyan témákat feszegetni, amik ebben a gyors életben, amit élünk, valós problémák, amik fölött elsíkulunk, és például George Clooney ez egy tök jó példa arra, hogy alapvetően nem biztos, hogy asszociál az ember, de hogyha meg így elkezd rajta gondolkozni, és mondjuk ott van egy ilyen leírás, hogy egyébként a Nespresso kapszulái milyen szeméttermeléssel járnak, akkor lehet, hogy mondjuk elgondolkozik az ember. Egyébként nagyon finomak a Nespresso kapszulák is. Már dolgoznak a megoldáson, hogy ne legyen szemét. Köszi. Akkor most kérdeznék egyet tőletek, mielőtt rátérnénk a kiállításokra, hogy a munkáitok nagy része az annyira személyes hangvételű, hogy így nehezen képzelhető el valami klasszikus kiállítási formában, viszont az elmúlt években több kiállításotok volt, és mindegyik más ötletre épült, és arra szeretnék kérni, hogy meséljetek egy kicsit ezekről. Szóval, hogy alapvetően az Event Candie az egy ilyen tök játékos dolog, gondolom ez ennyiből lejött. És hogy nekünk az nagyon fontos, hogy ezt az egészet, amikor kiállítótérbe kerül, akkor úgy mutassuk be, tehát, hogy ne térjen el attól, ami ennek az egésznek a felütése, és ezért a kiállításoknál nagyon törekszünk arra, hogy ez a követhető, vagy pont követhetetlensége vissza tudjon jönni, és hogy a blog az egy ilyen, tehát, hogy egy ilyen virtuális világ, ami, hogyha kiállítótérbe kerül, akkor nekünk ez nagyon sokszor felmerült, hogy nem olyan képeket szeretnénk kitenni, amik mondjuk örökérvényűek, vagy örökre kint vannak, hanem hogy meglegyen ez az ilyen efemer hangulata, hogy például egy tapétázás, amit utána le kell kaparni a falról, és annyi volt, tehát ott a kiállítótérben létezik, és utána nem hazavihető, nem megfogható, mert úgyis felmen a blogon, tehát bárki bármikor meg tudja nézni, van Tumblr is, meg Facebook is, meg Instagram is, tehát igazándiból hihetetlen sok felületen lehet megnézni, és ezért a kiállításoknál is törekszünk erre, hogy legyen egy ilyen viszonylag játékosság, ami vagy a térben alakul ki, vagy azáltal alakul ki, hogy az embereket interakcióba hozzuk, vagy az egésznek egy ilyen improvizatív hangulata, mert hogy csak annyit zárójelben, hogy a Vicának is, meg nekem is külön-külön van saját néven futó, szépen épülő, komolynak titulálható karrierünk, és az Event Candie az viszont egy teljes játék, ami az örömről szól, és a kiállítások is valahol ezt próbálják tükrözni. Ez nem tudom, hogy jó válasz volt. Mutatok képeket, és akkor látjátok. Ez volt igazából az első kiállítás, Event Candie kiállítás. Ez a mai Manóházban megkaptunk egy termet, és igazából az első évnek az anyagával töltöttük meg, ez leginkább a párizsi utazás, és itt körülbelül 500 kép van a falon, és pont ez is volt a célunk, hogy így, akkor ez ugye 2010-ben volt, akkor úgy kicsit úgy nem értették az emberek, hogy mi ez a rengeteg kép, és hogy hát nem lehet felfogni, de ez is volt valahol a cél, hogy így vedd észre benne, ami tetszik, időz el, esetleg kis sztorikat találhatsz, a kis felhőcskék, azok azért összefüggő dolgok, de ha így ránézel, akkor rengeteg kép. Itt van az első, ezek a párizsi képeslapok. Ez volt az első sorozat, középen meg közös képű Marti. Igen, sajnos csak egy példányban készültek, ezért ki kellett írni, hogy ne vigyék el, de azért párat elvittek. Másik képen meg Martin párral pózolunk, ez nagyon szép. Az egyetlen egy kép volt bekeretezve.
Ez már egy vetítés, sokszor szoktunk vetíteni is, mert ez is pont ebben az efemer hangulathoz ugye nagyon jól köthető. Tehát, hogy itt egy barátainkkal készítettük ezt a Merlinbe, ezt a Luxi bulit, ahol divatbemutatók voltak, meg nem tudom, mit csinál, Colinnak volt koncertje, és kint a Merlinnek nagyon jó volt ez a 3D-s vetítőtere, tök jó alapanyag, és ilyen iszonyú nagy vetítést csináltunk, nagyon szép volt. Sajnos már ilyet többet nem csinálhatunk itt. Ez a Liget galériás kiállítás, ez egy nagyon jó projekt volt. Itt például a falra festett képkeret, tehát az egy ilyen, tehát ez nem egy létező keret, hanem felfestettük a falra, és kis képek voltak, meg itt tapétáztunk először. És a kis... A falra festett keretbe vetítettünk képeket. Igen. És itt tapétáztunk először, itt a nagyon nagy teret kaptunk, tehát bármit csinálhattunk bármit csináltunk a térben, és nagyon élveztük ezt a játékot. Majd a kis képecskéket, amiket láthatóak, azokat tombolán a végén kisorsoltuk, és ez egy nagyon jó játék volt, és élvezték a vendégek. Itt van az a bizonyos fika, amin a képeslapok kerültek kiállításra. Ezeket így el lehetett vinni, azokból még van ott elvileg a bejáratnál. Meg a design terminálban is. Elvileg. Ez pedig Bécsben volt egy kiállításunk, amin végül sosem vettünk részt, és az egész úgy történt, hogy nagyon aranyosak voltak a lányok, idejöttek, kiválogattuk a képeket, arról szólt az egész, hogy a kiállítási szokások és az a maga a kiállítási térbejárás és ez a VIP hangulat, ezeket a képeinket válogattuk össze. A pári fotóról, meg itthoni gomboldújrás nagyon vicces képeket, kolbásszal VIP szalagot evő, vagy egy kolbászt evő VIP-s emberek, nagyon viccesek voltak, és tehát ez végül egy szerződést kötöttünk velük, hogy a végén le kell szedniük a képeket, és ki kell dobni, a fájlokat meg kell semmisíteni, és erről nagyon szép is videót csináltak nekünk, ahogy így letépkedik a falról, és összesöprik, és kidobják. A Hitka Vikivel csináltunk közösen, tehát ezek a szolgálókszok, ezek a nyakláncokat, az eventken is külön kiadás, ezt belegabajottam. Tehát a képeink vannak a gömbökben, a Vikit azok inspirálták, és csinált külön kis ékszereket. És itt van maga a tér. Na, ezek mondjuk már komolyabb képek. Nem olyanok, amiket le kell tépni a falra, hanem ezekkel sokat dolgoztunk. Szép fa keretbe. Ilyen fadobozok, amik így kiállnak a térből, és akkor ilyen különböző méretűek, meg különböző mélységűek, és ezeket karácsonykor árultuk. És itt is tomboláztunk. Ezek még nagyon mini képek, körülbelül ilyen 5 centisek, vagy mekkorák, nem? És ezt a Filter galériában volt, a Horváth Tibor írt hozzájuk nagyon jó szövegeket, teljesen értelmetlenek. És ez is egy ilyen viszonylag ilyen kihívó dolog volt, ez a Filter galéria, ez egy nagyon kicsi tér, és ezért kitaláltuk, hogy ezek a nagyon kicsi képek lesznek kitéve, mindegyik ilyen fehér, ilyen nagyon letisztult, egyszerű, de ugyanakkor sokkoló képek egy ilyen nagyon kis elegáns boltban, és a Horváth Tibornak a szövegét, azokat meg így ugye el kellett húzni a faltól, és ettől is volt egy ilyen fura mozgástér, hogy oda mész ez a pici képhez, de el kell húznod a szöveget. És ez volt a kedvencünk, ez még az 5 kertes galéria részben volt, hogy hát mármint ugye a projekt szinten kedvenc, de már azért, mert az egész úgy volt, hogy meghirdettük a megnyitót, és az emberek megjöttek egy üres térbe. És akkor így, de nem is szólt senki, hogy hol vannak a képek, tehát ilyen teljesen fura volt, hogy így eljöttek, elkezdtek inni, volt ingyen bia, és így egy csomó ember így nem szólt, hogy így, és akkor amúgy hol vannak a képek. és ez is nem kell. Nagyon vicces volt, hogy ott volt egy ilyen teljesen üres tér, így az 5 kertben, meg volt hirdetve a kiállítás, és így mindenki jól érezte magát, és senkinek nem tűnt, hogy nincs semmi a falon.
és akkor egy adott pontban elkezdtük kiosztani a matricákat az embereknek, mert hogy a képeket kinyomtattuk matricákra, és odaadtuk így mindenkinek több matricát, és ilyen teljes extázisba elkezdték felragazgatni a falra, és voltak tehát voltak olyan sarkok, ahol ilyen teljes koncepciók alakultak ki, hogy így nem tudom, így kihasonlít kire, vagy melyik kép passzol, melyik mellé, és akkor ilyen kis egyedi kurátorkodások mentek. Igen, például az a szőke lány nagyon sokat dolgozott. és ez például, szerintem ezt elmondhatjuk őszintén, hogy például hogy ezek a kiállítások hogy úgy születnek, hogy például akkor így nagyon sokat gondolkoztunk azon, hogy matricákat kellene, hogy így jó lenne, ha lennének matricáink, és akkor jött ez az 5-2-es kiállítás ötlet, és így egyszerre bevillant, hogy itt a lehetőség, hogy megcsináltassuk a matricákat, és hogy kipróbáljuk ezt is. Tehát, hogy valahogy egy csomószor az van, hogy így valami így, mint a képeslapok is ilyen volt a pécsi fika kiállítása, hogy így érnek gondolatok a fejünkbe, és akkor egyszerre adódik egy tér, vagy egy lehetőség, és valahogy így ösztönösen megfogalmazódik, hogy akkor most ezt kell csinálni. Sajnos mostanában kivitelezhetetlen összegű terveink vannak. Ez meg a Pécset volt a Szoba nevű helyen, amit szintén nagyon aranyos lányok csinálnak, és ez... Én csak az volt az érdekes, hogy végén tudtuk meg, hogy az egész szabadtéri lesz. Úgyhogy gyorsan ki kellett találni valami olyat, amitől így akkor nem megy tönkre, vagy mindegy, ha tönkre megy, és akkor tapétáztuk ki a képeket. És igazából ez egy tök jó passzolt oda a térbe. Mert az egész elég ilyen romkocska ma jellegű. És ezek a tapétek tökre feldobták. Ezek a trashy tapétaképek. Úgyhogy ez volt most az utolsó nyáron, nem? Kiállítás. Vagy volt még? Szerintem ez volt. Köszönjük szépen! Köszi! Kérdésem, nagyon rövidek. Az egyik, hogy segítette nektek kurátor a kiállítások megrendezésében, vagy akart, de nem tudott? Hát általában nem szokott, egyszer volt a ligetes kiállításnál. Vagy nem? Hát a Majmanónál is segített. Ja, igen. A Majmanónál segített Tóllajos, meg a ligetesnél Somosi Rita, de igazából elég nehéz szerintem velünk együtt dolgozni, mert nagyon spontának vagyunk, meg sokszor így ott helyszínen találjuk, hogy mit akarunk. Mindent utolsó pillanatban, és szerintem a kurátorok rémálmai vagyunk, tehát hogy így iszonyat nehéz. Egyébként például viszont meg nagyon sok olyan ember van, folyamatosan ad tanácsokat, vagy segít nekünk. Tehát ugye régen a suliban is voltak olyan emberek, akikre számíthattunk, és például Visznár Gábor, meg egy pár olyan ember, akire így számítottunk, és ezek azért valahol beleépülnek. Tehát nem is feltétlenül az adott kiállításon segít egy kurátor, de mondjuk eszünkbe jutnak dolgok, amiket mások mondanak. Oltaikat is szokott így ötleteket adni. És akkor végezetül még annyit szeretném megkérdezni, hogy mind a ketten, ugye említette az Andi, hogy mind a kettőtöknek van egy alkalmazott kis biznisze, amit pénzért csinál, és nem az Event Candie, és hogy ebben megjelenik az Event Candie világa. Vagy a felkérésre készült munkáitok, azok abszolút szigorúak is. Hát attól függ, mert sokszor úgy keresnek meg minket, hogy ilyet akarnak, Event Candie-sek, akkor nyilván ilyen lesz, de nagyon sok olyan munkánk van, ami nem is gondolnátok, hogy mi fotóztuk. hogy annyira más és alkalmazott jellegű, mert azért valljuk be, hogy megtanultunk a suliba is fotózni, szépen, bevilágítva. Jó, de mindegy. De lényeg az, hogy egy csomószor már úgy keresnek meg minket, hogy ilyet akarnak, és akkor nyilván ezt visszük. De egyébként meg én arra utaltam inkább, nem a külön alkalmazottra, hanem inkább csak arra, hogy a Vicának is van egy Szombat Éva néven futó művészi énje, vagy nem tudom, minek nevezzem, meg nekem is vannak olyan munkáim, amik nagyon sokszor keverednek, vagy így összeolvadnak, és vannak mondjuk olyan képek, amik bekerülnek az Event Candie-be.
de hogy mind a kettőnknek van külön-külön is, és ezt csak azért mondtam, hogy amennyire mondjuk a külön-különben vannak koncepció szerint épülő sorozatok, annyira az Event Candie-ben, ha van is koncepció, mindig az élvezet, vagy a játék az felülírja. Ezt kijelentettem, nem? Ennyi. Köszönöm szépen. Hogyha van kérdésetek, akkor azt mondhatjátok. Ha nincs, akkor pedig átadom én is a szót a Pélának. Nekem lett volna, hát, hogy ezt ti bírjátok, ezt a rengeteg trest, meg glitchet figyeltek. Tehát, hogy őszintén ezt a sok regmetet végignézni, meg ott. Tehát, hogy azt mondjátok, hogy a barátaitok, meg hogy ezt ti fotózzátok a jó részét, és hogy néztem, hogy milyen emberekkel találkoztok tudnék, és milyen helyeken jártok ti. És ez így, tehát marha jól néz ki képen, de hogy azért ez kemény munka lehet, nem? Egyébként erről nekem eszembe jutott most valami, hogy van egy nagyon édes barátnőm, aki kint Londonba, ő így elmenekült innen már évekkel ezelőtt, és most egyszer találkoztam vele, és azt mondta, hogy annyira durva, hogy amikor a mi képeinket nézi, akkor így azt gondolja, hogy hazaköltözik, és hogy így ő nem is gondolta, hogy ilyen szórakoztató Budapest, de hogy aztán amikor véletlenül hazajön, akkor így mindig elszomorodik, hogy ez csak a képeinken van. Nem tudom. Jó. És kedvesek, hogy engedik. Ez olyan szép volt, hogy nem is tudok mit hozzáfűzni. Hát igen. Biztos, hogy csomó mindennek csak a képeinken tűnik. Igen? Hogy szerintem nagyon jó bevezetőt mondott az Andi rólunk, mert hogy ez tényleg igaz, hogy amennyire spontán és esetlegesnek tűnnek bizonyos dolgok, annyira beállítottak is. Tehát hogy szerintem ez nagyon fontos, hogy azért tud ez a világ létrejönni, és azért tud ilyennek tűnni, mert nagyon sokszor az van, hogy meglátunk egy jelenetet, vagy valami történik, és akkor azt utána addig állítgatjuk, amíg gyönyörű szép lesz. Például ott kint az a motor, ami ott lengetezik az a dolog, az például amióta megérkeztünk, azóta gondolkodunk rajta, hogy abból egy videót kéne csinálni, mert az gyönyörű szép, ezt majd amikor kimentek, nézzétek meg. Hát nagyon köszönjük, és amikor kimentek, akkor az Eve és Candie képeslapjukból nyugodtan vihettek is, ugye? Azért vannak itt. Úgyhogy milyen mindenki haza magával, és még egyszer köszönjük.